Volt egyszer egy király, nagyon gazdag volt. Egy nagy várba lakott, volt egy szép leánya is. Annyira szerette lányát, hogy még ki sem engedte a várból, nehogy valaki elvigye tőle. Egyszer mégis könyörgött a lány az apjának, hogy engedje el sétálni. Megharagudott az apja, és megijedt, hogy elviszik tőle a lányát. Azt mondta a lánynak. És a magyar miniszterelnök ekkora, a kancellári meg ekkora. Nem lehet az oroszokkal olyan megállapodást kötni, amelyet 10 évre titkosítanak. A paksi atomerőmű bővítésének titkosítása. Én a tavasz és nem feledek, vona az életre meleg. A jakabék szemtelenek, mentegetted, te meg emlegetted, vele nem teszed el. A 13-a, tenderen enter a tiéd bátya, na vigyed bátran. Ja ki nem szállhatsz, te be, mert az ájtás a vipen már van. Beszoptam, hogy csak én vagyok, mert ki a fasznak szóltatok a télapónak. Drogsz, hogy csöröm érvedulna, mit így a szomjazol a vérfarokra. Jékileg Sprite a tetsettében, nem értik a sármamat, nem kérek. Nem médin a mádokat, nem félek, bevédik a lábamat. Fél liter áfonya, és Gyurcsány az ország tátosa. De ha a koksz már ránk rohadt, csak nézd, ahogy a dajst, ami rárohadt. Gyurik a szavazó, örül a fejedelem. Putyin a falamon, törül a kezemet. Gyurik a szavazó, örül a fejedelem. Putyin a falamon, törül a kezemet. BFF-be a Kazasztán leszek keresztény. De most szavazz rám, meleg gyerek. Tréhiszti kaval kell, legyen menesztés. Lipsi maradj már, helyes teremtés. Csaj ott kelleti, te a mai nője. A csengeri, misó van itt bőven. Keresheti, dilólap itt bőszen. Spörel neki, valaki szól stadion. Ott miért kell, sic baloldali soros bérác, fászkod csak oldani. Bolond népám, adott boll az itt okozt méne. Kicsinet adó horog végre. Szia uram, tokó kéne. Elszámolta azt a dobok még. Le, Huno, reverse car, dombolt Péter. Irigykedtek a tasomra, a kopterbe sistereg a szalomba. Tisztelet a halottnak, te sóport, te kinteget a csajodnak. Te sihez ahhoz lakod, aki szeretnek, a gyerek eretnek. Te geci balos vagy, te repet a csokra, te nem szerezhez. Na ne gyerekeskedj, gyere haza gyorsan. Újra! Gyurik a szavazó, szavazó. Örül a fejedelem, jedelem. Putyin a falamon, falamon. Durul a kezemet, kezemet. Gyurik a szavazó, szavazó. Örül a fejedelem, jedelem. Putyin a falamon, falamon. Durul a kezemet, Gyurik a szavazó. Gyurcsány, te takarodj, borkai kurvák, azok ravaszok. Te maradsz Gyurcsány, te takarodsz. Takarodj, takarodj, taka arabok. Most nyiszopjuk be, nem az avarok. Vándor, cigós útrán, nem akarom. Figyelj, mi oltjuk be, ha jakabok. 2100-ban is Gyurcsány, takarodj. Kiderült, hogy ez a rengeteg reklám, az valójában nem az emberek jobb eligazodását, pontosabb tudását, tájékoztatását szolgálja, hanem sokkal inkább manipulációs eszközként működik. Tehát ha eljutnánk oda, és van ilyen ország Európában, hogy nem lehet kampányban sem használni politikai reklámot, azzal elég jelentős költségeket lehetne megtakarítani. Politikai vagy reklámon a tévéhirdetést érti? Vagy tévéhirdetés, akkor ezek az óriás plakátok, tehát általában, amit a köznyelv reklámként fogad el. Iktassuk ki a választási kampányokból a politikai reklámot, amely Magyarországon nem tájékoztatásként, hanem az emberek félrevezetéséül szolgáló manipulációs eszközként üzemel.